Az arany tulipán. Hol volt, hol nem volt, hetet hét országon is túl, még az operenciás tengeren is túl, volt egyszer egy király, annak egy fia. Mikor ez a királyfi nagy legényés azt mondja az apjának. Édesapám, én elmegyek, addig vissza nem térek, míg a világon a legszebb leányt meg nem találom. Az lesz az én feleségem. Jól van, fiam, mondotta a király. Csak eredj Isten hírével! Szerencse kísérjen utadban! Elindult a királyfi, ment mendegélt hegyeken, völgyeken által. Egyszer csak beért egy rengeteg erdőbe, és a rengeteg erdő között, amint mendegélne, látja, hogy egy ökörnyomban killódik, vergődik egy kicsi halacska. Megszólal a halacska, mondja a királyfinak. Szabadíts meg innét, te jó legény! Vigy a folyóba, mert itt meghalok. A királyfi kivette a halacskát az ökörnyomból, s vitte, még egy folyóhoz nem ért. Ott azt mondta a halacska. Vigy le egy pikkelyt rólam. Tedd el, s ha valahol valami bajod lészen, ezt a pikkelyt csak fest a folyóvízbe. Én mindjárt ott leszek, és segítek rajtad. A királyfi levesz egy pikkelyt a halacskáról, azzal a halacskát beledobja a vízbe, és tovább megy. Amint menne, mendegélne, Látja, hogy egy fekete holló egy fának ága boga közé szorult. Vergődik szárnyával, lángatja a lábát, de nem tud kiszabadulni. Leszólott a királyfinak nagy búsan. Szabadíts meg, te jó legény! Bizony nem bánod meg! Felmászik a királyfi a fára, kiszabadítja a hollót, az meg a csőrével kihúz a szárnyából egy tollat, odadja a királyfinak, s mondja neki. Jó tétel helyébe, jót vágy te legény. A nagy bajba kerülsz, csak rázintsd meg ezt a tollat. Én mindjárt ott leszek. Elbúcsúzik a királyfi a hollótól, tovább megy mentegél. Egyszerre csak látja, hogy egy ősz öregember ott áll a forrás mellett. Szeretne lehajolni, hogy igyék, de nem tudott lehajolni. Megszólítja a királyfit. Te jó legény segíts rajtam. Majd telepedek a szomjúságtól, nem tudok lehajolni. A királyfi kapta a sisakját, telemerítette vízzel, megitatta az öregembert. embert. No te legény, mondotta az öregember. Nagy jót tettél velem. Lesze, adok neked két hajszálat, és ha valahol bajba kerülsz, csak ereszt szélnek. Majd rám talál ez a két hajszál, s én a világ végéről is eljövök, hogy segítsek rajtad. A királyfi eltette a két hajszálat, elbúcsúzott az öreg embertől, aztán továbbment. Nem sokára kiért az erdőből, s túl az erdőn elért egy nagyvárosba. Szeme szája elállott a csodálkozástól. Gyászfeketébe volt vonva az egész város találkozik az utcán egy kicsi emberkével, akinek földig ért a szakála. Kérdi tőle. Ugyan bizony, bácsikám, kit s mit gyászol ez a város, hogy így gyász feketébe borult? Hely, mondja a kicsi ember. A nagy oka van annak. Van a királynak egy leánya, akihez hasonlatos szép nincs kereke világon. Ez a lánya fejébe vette, hogy csak ahhoz megfeleségül, aki úgy el tud bújni előle, hogy ő meg ne találja. Háromszor lehet próbát tenni. Ha kétszer megtalálja, az még nem baj. De ha harmadszor is megtalálja, karóba kerül annak a feje, aki szerencsét próbál. Eddig 99-en próbáltak szerencsét. Karóba is került a feje mind a 99-nek. <laughs> Próbálj te is, öcsém! Add legyen a te fejed a századik, mondja a királyfi. Már vagy lesz századik, vagy nem lesz ha csak ugyanolyan szép az a leány. Szerencsét próbálok. Éppen abban a pillanatban jött arra a hatlóvas hintón egy szépséges szép leány, amilyet még a királyfi sohasem látott, de olyan szép volt, hogy a szeme is káprázott, amikor ránézett. Kérdi a királyfi a törpe embert. Ki ez a lány, bácsikám? Ez a király kisasszony, mondotta a törpe ember. Hiszen több sem kellett a királyfinak, Ment egyenest a király palotájába, a király szín elé. Mondotta a királynak: Felséges királyom, hallottam, hogy 99 legény próbált szerencsét. Egy életem, egy halálom. A szerencsét én is megpróbálom. No félem, mondotta a király. Szívemből sajnállak, mert jó képű derékszal legénynek látszol. Ne jába, a lányomnak kedvébe kell járnom, nincs több gyermekem. Hát csak próbálj szerencsét, bújj el, ha tudsz, de úgy, hogy meg ne találjon. Eközben hazajött a király kisasszony, és bejött a szobába, s mondta a királyfinak. Jobb lesz, ha nem is próbálsz szerencsét, királyfi. Eredj haza, mert a te fejed is oda kerül, ahová a többi. Nem bánom én, mondta a királyfi. Hadd kerüljön. Nálad nélkül úgy is pipadohányt nem ér az életem azzal kiment a királyfi nagybúsan, s végig sétált a városon. Aztán ki a mezőre, mezőről erdőbe, egész úton azon tűnődött, hová tudjon elbújni, hogy a király kisasszony meg ne találja. Egyszerre csak eszébe jutott a halacska. Hát, ha azt tudna rajta segíteni. Megy a folyópartjára, ott előveszi a pikkelyt, hát csak ugyan jön a halacska, s kérdi. Mi bajod, királyfi? Mondja a királyfi, hogy mi baja van. Ó, Azért egyet se búsulj, mondotta a halacska. Mindjárt ide szólítom a legnagyobb halat, azzal elnyeletlek. Ott ugyan meg nem talál a király kisasszony, míg a világ világ, s még két nap. Csak térült fordult a halacska, s mindjárt jött utána egy rettentő nagy hal. Kitátotta a száját, s abba belé a királyfi. Szépen leballagott a halnak hasába, s ott úgy sétált felsalá, akár egy palotában. Eközben elindult a király kisasszony, utána az udvarbeliek. Kereste a király kisasszony mindenfelé a királyfit, és amikor egy fél napig járt kelt volt mindenfelé, egyszerre csak a folyó ért, s megparancsolta, hogy fogják ki a vízből a legnagyobb halat, mert annak a hasában van a királyfi. Egyszeribe oda rendelik az udvari halászokat, kifogják a nagy halat, felhasítják a hasát, s hát csak ugyan, kifordul belőle a királyfi. Na, az első próbával szerencsétlen volt a királyfi. Próbált másodszor is. Tovább ment nagy búsan, s amint mendegelne az erdőbe, eszébe jut a holló. Megrázintja a tollat, s hát repül is egyszeribe, s kérdezi. – Mi baj, édes gazdám? – mondja a királyfi, hogy mi nagy baja van. A holló erre elkezdett károgni, s ím egyszeribe repültek a hollók, fekete lett tőlük az erdő. S kérdezték mind egyszerre. Mi a baj? Mi a baj? Mi a baj? Tudtok-e valami jó helyet? kérdezte a királyfi hollója. Hogy ne tudnánk? Hogy ne tudnánk? Hogy ne tudnánk? Károgott a többi holló. Azzal felszállott valamennyi, repültek az erdőn keresztül. A királyfi mindenütt utánuk, s felvették egy olyan magas hegyre, hogy a teteje az eget verte. Annak a hegynek a tetején volt egy mély gödör. Abba beleállították a királyfit, de hiába állították, a király kisasszony ott is megtalálta. Búsult a szegény királyfi, majd felvetette a búbánat. Na, bizonyosan karóba kerül az ő feje is, de gondolta magában, már csak harmadszor is szerencsét próbál. Elővette azt a két hajszálat, amit az öregember adott. Szélne keresztette hát alig, hogy eleresztette a hajszálat, jön az öregember, s kérdi. Mi bajod van, édes fiam? Jaj, ne is kérdezze, bátyám uram. El kellene bújnom olyan helyre, ahol senki meg nem talál, máskülönben karóba kerül a fejem. Hiszen, hogy csak ez a baj, azon én könnyen segíthetek. Ki elől akarsz elbújni? A király kisasszony elől, bátyám uram. Hát, én majd megmutatom, mondotta az öreg ember. Hogy a szeme elé viszlek, mégsem lát téged. Azzal megfogta a király csavarintott rajta, és abban a pillanatban arany tulipán lett a királyfiból. Aztán felfűzte a tulipánt a kalapjára, s bement a királyvárosába. Éppen jött vele szemben a király kisasszony, akkor indult volt el, hogy megkeresse a királyfit, meglátja a ragyogó fényes tulipánt, és mondja az öregembernek szépen nyájasan. Jaj, de szép tulipán, adja nekem! Nem adom én, mondotta az öregember. Annyi aranyat adok érte, hogy urrá lesz maga is, és minden nemzetsége. De hogy adom, mondotta az öregember. A világ minden sűrű kincséért sem adom. Hiába kéred király kisasszony, hiába kérte a király kisasszony, az öreg ember nem adta oda a tulipánt. Mit volt, mit nem tenni? Tovább ment nagy búsan a király kisasszony, és kereste a királyfit. De azt ugyan nem találta meg. Kereste másodnap, kereste harmadnap, akkor sem találta meg. Harmadnap letelt a keresés ideje, és akkor a király kihirdettette, hogy előállhat a királyfi bátran, most már övé a király kisasszony. Meghallotta ezt az öregember, Egyet csavarintott a tulipánon, királyfi lett ismét. Azzal a királyfi felment a palotába, mindjárt nagy lakodalmat csaptak, lakodalom után felkerekedtek, a királyfi hazájába mentek. Ott volt csak igazi helye húja dánom. Még tán ma is táncolnak, a meg nem haltak.